Jöhet önnyelőre soha sem elég, hogyha nincsen kezdet, akkor nincsen csúfos fél. Ez egy közkivesztes hatnál volt a cél, holnap indul versenyünk, de tegnap véget ér. Körbe-körbe, mint örökre átul kullogok, hátra nézek, látom már, hogy ég vagyok. A jobbra balra, erre arra versenyezvelünk, egy-kettőre, három, négyre szárazat leszünk. Egy hátra! Várj csak, így sem fogsz megszáradni. Megszáradni? Fuss együtt a többiekkel! Ez a körbecsukó verseny alapszabály. De én szeretném. Itt már jobb! Egy szebb pillantás alatt megszáradsz. Senki sem száradhat meg nyakig a vízben. Képtelenség, én például már személyig kiszáradtam. Igen, Jól de... van, fiúk, csak így tovább. Mozgás, mozgás! Az eljön Nyuszi. Nyuszi úr! Kérem, Nyuszi úr! Uramisten, hát késem. Kérem, ne menjen el! Mindjárt visszajövök. Már késő. Ne lépjetek a halakra, de macserát